Sziasztok! Üdvözöllek a csatornámon. A mai videóm is egy főzős videó, ma rántott szeletet fogunk csinálni. Ezt a rántott szeletet még előző nap befűszereztem, fokhagymakrémet tettem rá és egy kis borsot. Ezt a rántott szeletet a lengyel boltból vettünk, ők már ki is kloffolták, szóval nekem nem kellett csinálni semmit vele, csak befűszereznem. Szóval kezdjünk is neki. Liszt, tojás, zsemlemorzsa. Amíg panírozom a húsokat, addig felkészítem az olajat. Így néz ki a hús. Most megnézem az olajat, hogy felforrt-e, megmelegedett-e, és akkor belerakom. Úgy néz ki, hogy felforrt, és már egyet bele is raktam. Szóval kettőt teszek bele, mert úgyis összépsül. Itt van a kis eszközöm. Lefedem, és agysüljön. Amíg sül a hús, addig felkészítem a levet a rizibizinek, szóval a zöldségeknek és a rizsnek. Teszek bele egy kis olajat, és sót teszek bele.
lefedem fedővel, hamarabb folyjon föl a víz. Amíg sül a hús és felfő a víz, addig én rendet teszek a konyhában. Már egy adagig meg is sült, a zöldségnek a leve már felfőtt, szóval rakom is bele a fagyasztott zöldséget. Én ezt a zöldséget szoktam használni, a Lidl-be kapható, 89p. 1 font alatt van. Úgy néz ki, hogy a rizsnek is felfőtt a víze. Szerintem megfőtt a rizs és a vegyes zöldség is, tehát le fogom szűrni. Ízlés szerint fűszerezzük egy kis só, delikát, és bors. Összedolgozzuk. Kész is van. A hús is elkészült. Úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok velem, találkozzunk legközelebb, vigyázzatok magatokra, jó étvágyat az ételhez. Sziasztok!